Ja. Megyünk ára. Oké. Majd én Viszom a fönti fordulok tankot. először. Oké. Jó, hogy legyen elsőbb megyek. Akkor mi megyünk a B-re. Ja. Nem látom, hogy felszállnál. Csak én azt pótolom. Úgyis megképzelek fölfel. Nem szállnak fel. Már fölszállt, már repülő is fönn van, helikopter is fönn van, Megyek most írtokra, pótoltam. megyek írtokra. Akkor még B-re megyünk. Jó, most a tényleg a közét, helikopter. Jelölő, nem tudom. Látom, figyelj. Helikopter tőtt is. Gyönyörű van. Helikopter viszed be. Gyönyörű van. Tudod, egy repcség, Tépen kérem. vagyok. Vadász repülőt. Bakker, miért szálltál ki? Meddig voltál? Franzon, ide megy élek. Fejlő tank, írt a pont, kell a tank. Üstötök van? Kell a tank, írtokra. Na valami miért? Megyünk. Srácok, Megyek én, Legyen. Ráküldtem. De eltaláltak, kiugrottam. Oké, már enemy chat is lezuhant, úgy látom. írtokra kell a help. Itt vagyok, lőttem egyet felényem. Lőtt ki a tankot. Ültem rá, és kifolytam, nincsen nálam. Van még tank? Írtok B-re mennek, B-re Írtokon mennek. van még tank. Oké, már lövő is. Tank. B-re van. mennek. Nem. B-re éredjünk. Felőtt gyerekek. Basszus, kilőttek. Javelinál. Átvédeni kell, jó, A B-nél egy tank, B-nél egy tank. át-C-t védjük. Át-C-t védjük. Jó, akkor én nem értem. Hovos lőszert légy szét vagy. Ment. Speedy, menjél B-re. Speedy, gyere B-re. Itt vagyok én. Írtopot védem. Aknázzuk le, írtopot le kell aknázni. Oké, megyek tankkal a Forrestra. Jön egy tank. Egyiket ráküldtem. Egy apró. Egybe ment. Gyönyörű. Ki bent van a hilltopon. Marci, mögötted lesz. Megvolt. De Destroy benne van. Ott egy csipás. Jelz, aki benne van. Szülessünk be a hilltopra. Már el fogja húzni. É, lehúzva. Írtokhoz. Nincs ammo, kell a support, srácok. Ott a Support izé kell. sniperek. Ó, ez mi volt? Hilltopra menjünk, hilltopra legyen egy ember. Hilltopra kell egy ember. Hilltopon vagyok. Valaki még Maradjon, Ott egy sniperes. maradjon. Speedy, Nem tudok felszállni, mert kempelik a bázis. Kéne nekem szoflamos, aki miért, mert két jet fent van és a bázis Hogy nem kaptál, ez hogy? Hogy itt mögöttük mit lőttek le? Jó, gyere le A bázis. konténer mögött van célnél. Beszállok a térbe. Jó. B-t húzzák, B-t húzni fogják. Menj egy ember B-re, lőjük le. Kitess, egy ember B. Át szét kempeljük. Hol az ember? Benn vannak B, megyek B-re, futok át. Helikopter itt van, helikopter kéne lőni. Hoppá, az adott valahonnét. V-nél vannak. Ja. Ott az átfónál van az ember. Most indult föl hozzá. Tudod miért itt, Speedy? Vigyázz! Rárakjuk a Vigyázz, tank, nem Szállj, mennek. TGG tank! Szállj ki tank! Tavaszitekeres. Mérem. Kitépted. Jönne meg a tavaszitekeres. Jó, maradjunk. Figyelj! Egy ember ára, kettő Engem húzokra, kapod. kettő B-re. Vezess a tank. Egy tank, bementek ára, csippel. Mondom, ára kell két ember kempelni. Megyünk ára. Ott vagyok én. Hovos. Bejelölő. Van valaki valami? A izért, tankot. Rádió misszió van nálad? Halló? Itt vagyok én. Rájde viszont van. Lőjük ki. Hilltopra menjen fel egy ember, hilltopra, Speedy menjen fel. Megint jelölő. Tank hilltop, tank Nem hilltop. tudok felszállni, mert itt kempelik a bázis. Hagyjad, a bázis hagyjad. Kiszedtek az el. Igen, hát tudok menni. De csak kéne vadász repülőgép. Kilőttek. Írtok? Hilltop, Megyek a hírtokra. Jelölöm a tankot. Lövöd? Hovos. Izével. Tarts rajta.
Hilltopon tank van. Betalált, jó. Ott a Jön a tankot másik, szedjük. de megpróbált felszállni. Délre menjünk be. Ó, ne, lőj! Jó, felszálltam. És már csak rajtam múlik, de szerintem elbaszom. Oké, kiszállás. Igen? Javítom. Öt ki. Javelin. Menjél direkt, Lacka, menjél direkt. Oké. Kilőtt az ébren számám. Hova szülessek le? Másikba dizerlek. Hilltop? Nincs Hilltop. Menjek. De én itt vagyok. Hol leszel, tudok? Ide jöhet, szület. Jó, kempelem a vázosokat, mindkét jet kilőve. Várjál. Fejek föl Hilltopra. Segítek. Rám dobd, Jakó. Vele vagyok. Tessék? Rám tudok venni. Időt húzom. Mennek vére. Valaki szülesen rámegy a tankba. Hogyha spottoljátok a tankot, állnál kilövöm. Azt a kurva vágynak, letalált majdnem. Abrams föllőtt, de honnan lőtt föl? A B-ről. B-ről. Igen. Én itt vagyok és hát oda hogy lőtt föl ide? A B-ről föllő, hát tudom, söréttel, most majdnem nagyon baszott. Menjünk ők vissza tény. Foglaljuk vissza, Vós. Gyertek idére. Vén itt van a tank, lőjük már ki. I've just spotted a hostile tank in your AO, over. Oké, visszaadtad. Önt van egy... Akkor töltem a javítót, az. Itt az épület az egy. Itt? Melyik épületetén ez? Lőtt a tankot. Itt a gyerek. Tank free. Tankot, itt az erejét vagy. Megvan a tank, még a tank, gyere. Vidd el a tankot, csak gyere le, gyere lőj. Jövök. Bázisi antér. Jó, kiszedtem minden nagy gyalogost. Jakó, ülj be. Mindjárt osztanak, gyalogos. Hol? Jakó, B-t húzz. Nem megy. Neki vettem földet. De mi van ez? Lőtt ki a falat, lőtt ki ezt a falat. Ja, azt nincs teljesen megvadítva. Vadász repülőgépük fent. Jakó, menj le egy gyalogos, figyelj. Oké, az megvan, még egy. Rádillettem. Vós, még egy van az épületet. Javítalak. Jaj, bolósista. Menjünk B-re. Van még ott valaki, Fradisa? Volt valaki? Vigyázz, Laci, ha valaki lő rád. Ott, maradj itt. Oké, kiszedtem. Vagy valaki kiszedte. Gyere, De már Jakó, valaki lő. Lacka, gyere vissza. Tankba be kéne ülni, Kiszedtem. Tankba üljetek be. Már ülök be. Jön a gyalogos, gyere. Ó, Joko. Nem baj, ne törődjél velem. Nem baj. Bocsi, én nem tudtam. Semmi. Én nem tudtam, hogy van Első pinkult. ter kilőve. Ki vagy utána? Tankra, Hilltop ment, tank. Itt vagyok, mehetünk, Lacika. Melyikre menjek? D-t húzzatok be. Nem tudom, most mind a három milyen ké. Meg kéne védeni. D-t húzzák. Vagy menjünk a D-re, akkor menjünk a D-re. Melyek a délre megyek? Ott a C, Hilltopot elhúzzák. Hilltopot. Lacika. Akkor melyik napot? Hilltopra menjél föl. Húzzák. Innen mozdulj el, mert átigéztek. Ott már be is húzták be Hilltopot. Be van mérve, mindjárt lövöm rá. Persze, RPG lelegyek. Rájöttem. Hihetetlen. Nem talált. Nem bírom vezetni. Mindjárt jövök rád. Ott hagytad a tankot? Persze, 34% volt csak. Ja, jöjjek vissza. Gyere vissza a tankhoz, nem robban még föl, mi? Kilőttek. Gyere be a tankban, májsz. Mennek D-re. Hilltopot remélem. D-nesre mennek. Lőj szét mindent. Kilőttem a tankot. Jönnek el. Én csak bent a házba, itt lőttem. Ott van a transportoltam. Nem hiszem el. Oké, kiszedtem egyet. Áthúzzák. Ára le kéne menni. Tank Menjünk menjünk be. ára. Menjünk. Föl van egy heli az égen, szedd le. Mögöttünk. Kiszállok javítani. Srácok, tudjuk. Rova szállját a bérőbe. Megy a tank, B-re tank. Lőjük ki. Arról valami lő. Arról tank, vagy mi? Heli? Mi ez? Tank, játszol, Javítani. Kiszedtek. Valamit tudtok mérni. Mindjárt a tankot itt.
Helit be tudjátok lenni. Bírjam a heavy? Jaj, rám álltak, most nem tudom lőni, de majd fogom tudni lőni. Persze, nem akarok tudni. Ott a tank. Bírjam a tankot. Figyelj, Fradi. Ne! Valaki lője? Jó. Basszus, Fradi. Figyelj. Elad. Izé, Bós, lőjen, javítom a tankot. Figyelj. Jó. Lőjen majd megvan. Be kell menni. Be kell. Javítom. Föllegett az izé. Jó, heli megvan, valamit tudtok mérni. Jó, srácok, jó, ez így jó, tökéletes, mind a miénk. Ciao, kiszáll belőle, lőjétek le. Dologot, aprót lőjétek le. Lőjük le. Ki van szedve a tank, egy alul kiszállt belőle. Jó, Jó, várj, ne menjen, nem mozdul. Át kell menni délre, D-t húzzál. Menjünk délre. Tank maradjon fent Hilltopon, tank fenn marad Hilltopon. Menjünk át délre. Ja, vannak Hilltop. Itt egy gyalogos még valahol. Tank, menjél át délre, menjél át Forrestre. D-ről Menjél át. C-re. Csönd, várjál, figyeljetek rám, hallgassatok rám, tank menjen át, egy tankos menjen át Forrestre, ott van egy ilyen hágó, ott könnyen ki tudod szedni az aprót, meg a tankot. Megyek én is délre. Helikopter száll fel. Meg tank. Tankot mérem. Gyalog egy Javelin-nel. Tank megy délre, Merre jött? Arra megy? Megy ára megy a tank. Megfordul. Spontoltam. Megszedem a D-t. Ott a tank. Szedem Itt a van a két tank. tankot. Délre, vizével. Én a tankot izére. Lőtt? Bós, izével. Tank kilőve, egy tank megy, Hilltop tank, Hilltop, egy gyalogos Hilltopon tank van. Részéből. Ez jó, A heli is mért be. Havokot piszkáljátok le. A havakot bemérem. Mérem a havakot. Jó, kilőtte le, Jó, mindjárt. most fogok majd mindjárt felszállni, mert most haltam. Abokat lőjétek ki. Húzzák Hilltopra menjünk. Jöhetet. Hilltopot húzom vissza. Gyönyörű. Oké, megy vele. A házán kell lenni valahol. Még egyet lőjre. Hova tűnt az ott? Jó, gyönyörű. Nincs valaki először? Latika, maradj én. Egyet, Joko, menjél visszára. Joko, menjél visszára. Megyek délre. AO, over. Be aware, it's one of the Mérjétek be a helit, én Ott egy jármű, ott egy jeep. Itt szemben jeep. Kiszálltak belőle. Mérjétek be a helit. Ráknak Én azt spotolok neked a házban. Ott van föl. Ja, az nem az a repülő. Szállítom a géppuszkába, jó? Hát kapja be az el is. Mérem a helit. LCM jammerje van, azért nem tudjuk bemérni. Nem értek. Az igen, az jó. Relapsz. Kiszedtek D-n. Itt van, itt van. Itt egy 80 alá nem menjünk, 80 szintiket alá nem menjünk. Kiszállok is, mögötted vagyok, mögötted javítok. Gyönyörű, Jó, ezt már nyerjük. Jó, jött a havó. Délre bement egy tank, gyerekek. Meg a havó ki is lőtt. Tehát figyeljetek rám, orosz oldalon ugyanezt kell megcsinálni. Legfontosabb szép, gyönyörű. Ugyanúgy jetezzek, ugye? Ugyanez a taktika, ugyanaz map, ugyanaz a size, minden, mármint a size nem ugyanaz, de ugyanaz Második kell pálya az mi is lesz? Terran Highway. Jó. Ott tankozhatok? A kicsi tankot vihetem? Vigyétek, jó, 87 tiket ide. Annyi maradt? Ja, jó. 13 perc alatt elhúzzuk őket. Ez már éles volt? Aha. Igen. Na, az zsír. Hallod Lacikat, egy hol voltál? Jó, hát 3 napja beteg vagyok. Azt se tudom mi van. Azt hittem, Ó, hogy a szegény. Patriots of Hungary valami nagyon durva. Ez a izé, D-csapatuk. Ez elvileg beijesztés volt. Nem tavasz hogy sokkal jobban szokott játszani. Ja, de most jetezett. Most kilőttem sokszor. Itt vagy. Cső, ne beszélj! Pixi, mert most nagyon jók vagyunk így. Mennyi a pingem? 32, 34. Kösz. 6000. Látszok ugyanez, Lacika, neked az első, aztán D-pontra kell menned, Lacika D-pontra menjél, Joko menjenek B-re. B-re? B-re, igen. Ja, Csita mész be jetbe?
Megyek jetbe, és akkor ugrok hírpontra. Jó, akkor te szállj be esnek, hogy véletlenül se veszítsünk időt, vagy rossz helyre születünk. A izére oda kell figyelni, Majd mert születek, majd menj be a tankba, és meg Szállj, akkor szállj. átszületek. Oké. Meg a hangok melletti tankba megyek én bele. Még arra egy is ilyet rakj ilyet meg egy kéne plusz csinálni. tankot, meg a D-re is, nem? És akkor mivel menjek bére? Hát a kocsival? Igen, menjék a vidd el magad a Jopót, el kell mindent, mert Helikopter kell valaki. Tankot viszek. Jó van, akkor Vidd ezt a tankot. Jopó, menjél bére. Jó, akkor megyek bére egyedül. Mi nem szálltam be. Jó, Lejössz? Oda kijön. Jönnek már kell. Vezeted? Megyek akkor bére. Kamikázéztunk egyiket kilőve Hol is megyünk? Melyik pontra most? B-re? Igen, bemegyek Hilltopon. Én meg a B-re. Hát hol De ezért megyünk? piszkáljátok le a havokat. Kidobott a kocsi. Ma autót, mérem a helikoptert. Fradi rák Mindjárt benn vagyok szülessek, délre. pontot? Gyere. Hol van? Itt vagyok bén. Én is. Ki kell lőni a halokat, lőjétek ki, mert meghalok. Be kell spottolni. Nem tudom látom mérni a azt, bemérést mikor. a haloknak. Hallok a D-nél egy helit. Nincs bemérve a hamuk, biztos. Be van mérve. Guide-et viszem neki. Srácok, küldjék Hilltopot, Ráküldtem. D még. Mérjétek, kinyír. Kilőve Oké, a helikopter. Oké, szép. Áról fog jönni egy tank. Áró? Áról. Egy ráküldve. A guide-et viszel a Jön fel a tank, ponttól. jön fel a tank. Nem. Jön fel a tank. Tehát mi a... Csak átváltatom arra, de... Jön fel a tank Hilltopra, hátból jön, figyeljetek, hátból jön a tank. Ráküldtem. Egy Áról ráküldve, kéne csavarni, nem lőjük. halt meg. Jó, Gyönyörű. Jó, van, csak előbb azért állni meg kilőttük. Kilőttem Mr. Nabil. Jó, Mr. engem Nabil. az meg. Jopó, menjél vissza, erdőbe. Mérek egy nem tankot. látlak. Jopó, valami. Mérek egy tankot. Ott ízi Csaveli. Vagy Enemy ízik soldier a... spotted. Hilltopra jöjjön fel a tank. Hilltopra jöjjön fel a tankunk. Jopó, te maradj forrad, Jopó, maradj Mehettem forrad. harmadik ülésbe. Valaki ízi, jön Őszkel valamit. spotolójukat. Gyere. Fradista Most lőtt ki ott varik, aztán. várjál, Fradista varik, jön a tank, Hilltopnál. Mögöttünk itt van egy gyerek. Már lőttem Mögöttetek. rá egyet. Mögöttetek. Ott egy tank. Jobbra tőlünk. Megölt engem hát. D-re megy tank. Egyen főnök a... Jopó, hátadba tank. Oké, Ki kell lőni ezt a tankot. Nem értem, csak nincs lőszerem. Megyek, segítek én. Valaki ugye át a Speedy is Lője már ki azt a szar tankot. Diszablet. Lőjél rá. Mindjárt vége. Megyek Be bére. van mérve rá. Tank hátadba. Aha. Havok. Nincs senki. Javították, bazd meg. Á, Engem nem javított senki. Hol szülessünk le? Gászlésnél van tank? Van egy tank gászlésnél. B-n mindjárt kiszedem a tankot. Speedy is be tudod mérni a jetet, mit már köröz felettük. Jó, van veled. Bemért a tank. Kilő, baszki. Hilltopon kilőtt itt a havok. Vagy a viperjük. Kiszednek. Visszaszedem, bazd meg. Felraktam erdei. Akkor vissza kell mennünk. nekem is kéne lőszer. Miért be a tankot majd, ha tudod? Most mélyre, nem kell elég. Mi ül itt a tankba? Ja? Hiába mérem, hogy Én nincs jó, lőszerem. nem tudtam. Mérem. Ó, basszus. Védd a ráját. Mérem. Ezt mondom, bázison itt kempelnek. Joko, gyere, tankot, Szeret vagyok. Ó, már késő. Nem? Miért van a tank? Ide figyeljünk. Picsát. Azt hiszem, Oké, először Kilőtt a kell. tankot cél. Jó, mondjuk lőszeres pénz. De ez mi? Kilő. Hol vagy? Nem vagyok egy squadban. Gyerekek, vigyünk oda. Nem tudok felbérni, nem látlak. Nem szabad elengedni magad. Nem látlak a squadban. nem vagyok erdőben. Jókó, mit csinálsz itt? Miért? Mi van? Leszóltuk átmenni Rosszkor születtél, nem? Akkor miért voltál előttem? Speedy melyiknél vagy? Squadbreaker? Beszálltak a helikopterünkbe. Miért azt a helit, jó? Érem. Speedy, hol vagy? Guys spotted an enemy Miért már jumbo. basztelek Hát lők? jó, hát Érem.
Nem látlak, nem tudod rádió, Miért? nem látlak. Le, állj meg. Ha nem méri. Messzi van. Nem látlak. Ám, vagy adakolunk neki folyamatosan. Itt egy Jensen, Jokko, meg a Spawn Bacon, és ennyit, téged nem A látlak. vadász Ratchet nem tudjátok bemérni. Ja, jó lenne. Várni. Hát a vártat le kéne szedni, mert nem tud mit csinálni. Oké, arra vagyok. Vipert lőjük ki. Srácok, Jetet kéne B-t megfogni. elfoglalták, mit csinálok? Jetet kéne kilőni. Nem tudunk kijönni. B-re megyek be. Mint a tank megint. Van két tank velünk. Kőtapat védjük. Hát védem, de itt a heli. Darál. Nem kell tudni, milyen Már ezt a valaki... helét. Hol van tank följött? Mérem a izét. Elit. Följük a tank. Följött egy tank ide. Birtokban fönn van a tank, azt mondom, nagyon vágott. Nem, itt van, nézzél a bázisomnak. Kilőve Itt egy van tankot. Enemy helicopter spotted, over. Hát nem hiszem el. Itt van a bázisomnál izé tank, ráadásul. Ára leütök a... Kiltopon mit csinálom, srácok? Kiltop, legfontosabb pontot ne veszítsük el. Ez. Enemy chopper spotted. Bent van a tank. Hú, itt az nagyon sokan vannak. Helikopter, tank, minden. Miért jön lefele vonal? Ne, kiszedtek ám. Kiltopra figyeljünk, srácok. Áll előtt a tank. Ez mi a szar volt? Bérjél. Ebbe a Hilltopnál. De faszom ki van beléjük, hogy semmitől lemegy 80 HP. Menjünk forestba. I spotted an enemy tank. Over. Tök engine-ként. Nem tudok fölmenni, ez a kurva tank engem izél. Miért? Izéző. Hol a tank? Valaki kéne segítségbázisra, mert annélkül nem tudok elindulni. Kiltopra menjünk fel. Én már fönn vagyok, próbálom húzni. B-re jön tank. Úristen, kilő az Abrahams. Jó, már nem húzom. Agyon Az van a halok. igen. Kiszedett a tank a B-n. Vagy a Ez mi? Nem jelöl senki ezeket a szarokat? Ó, kiszedtem a tanádat én. Forestre megy. Hilltopot elkezdtem húzni. Megyek, segítek. Foglalják a B-t is. Ezzel vett végrebben. B-n is őt kiszedtek. Gyönyörű. tanknak annyi. Szép volt. Ez az. Egy ember kiszáll. Viszállt. Így van. Azt Így van. tudom, hogy kell. Meglőttük. Biztos? Kiltopra, igen, kiltopra figyelj. Kiugrott belőle. Á, most Hilltopon lelőttek. Starnak örülnek, hogyha Húzzuk végre már le. leszületne. A szereplőt nem tudod bejelölni, vagy valami? Most állok Mindjárt fel megérjünk végre. akkor. Itt van Javelin, nem tudom, mi az ilyen. Áthúzzuk már vissza. Az a mi rész? Van át. Melyik az el? Az ő részük. Jön ki a D. Még a hilltopot behúzzuk, aztán jók vagyunk. Mert akkor három megint nem ilyen ki. Honnan menjek az ára? Ne, Hilltop. Az jó, hogy el. Tavaszitekers nem tud jetezni, csak campel. Jönnek. Onnan, hova, vagy mi? Jön a tank jelölve. Látom, megy egy jeep, egy tank. Megállt a zászló. De nem álltam. De, itt van talán följött ember, itt van a konténer mögött a Peti. Van mögöttem még egy. Ja nem, az a saját volt. Viper kilőtt, figyeljünk Itt van, Hilke van, heli. Szoros, nagyon, figyeljünk oda. Be tudjátok valamit spottolni? Helit beszpottoltam, de És szoptamozni. Kiltopra. D-re be kell mennünk, Oké. D a mit pontos, húzzuk már be D-t. Meg a B-t is elhúzzák. D-re menjen be valaki, Speedy menjen be D-re. Egyből tankol a kijáratunknál, gyerekek. A bázisnál. They have spotted an enemy chopper. megyek Over. B-re, itt vagyok, nem messze. Ott van a garázsba egy csávó. D-t Enemy húzzuk vissza, ne helicopter. adjuk. Heli. Over. Harcoljatok. Az. Helikopter kilőve. Na, kidőlt ez a faj és nem tudok átmenni rajta. Aj. Azt a hibát. D-n van még egy gyerek, Speedy mit csinálsz?
Nagyon van. Jön föl, hilltopra tank. Városi tankot mérem. B-t húzom elvileg le. Ez mi vagy nem látom? Ó, bakker, honnan tudtad, hogy még a sziklák? Hát ez... Kettőt kilőttem a tankra egyet. Nyíltokon. ővé ki a B-pont. Megcumizták az aknát. Itt van a hilltopon egy tank. De a kijáratnál van egy Van még ember? tank. Azt lőjük már ki. Nem lehet Ne, az mit abban csinálunk? kijönni. Vezetnek, mit csinálunk? Húzzuk már vissza a pontokat. Speedy, maradj itt. Hol menjek tankkal? B-re, D-re. Mennek fel a gyalogosok, B. Jó, Kell tiszta. egy tank a mi bázisunknál. Igen, azt mondom, hogy ott kempel egy tank. Kijáratnál. Valaki segíthetne nekem. C-milyen. Megyek. Mert izé... Speedy, maradj itt. Á, az igen. Vagy a videg fordult is elég. Nem tudtam kijönni a tankkal. Ne legyen loot, legyen. Megyek Hilltopra. A szereplőt még nem spottolja valaki, hogy méri be. Lehet kilőni. Az a tank meghalt itt? D-t húzzák, fenébe már. Nem hiszem el. Húzzák Hilltopot is. Felment Hilltopra. Be kéne húzni B-t meg Hilltopot be kell húzni. Hát nincs előve semmi akkor. Ott a tank még mindig. Megint jött egy tank, igen. Lelőttük egymást. Bemész a tankot. Srácok, harcoljunk! Ki fogunk kapni? Valami lő, repülő! Nem tudok mit csinálni, helikopter repülő, nem tudok kijönni tankkal. Jó, B-t húzom. Nem, ide jön, fogadjunk. B-re? Megyek át. És nincs spottolva. Megyek ára. Mit mondtam? Itt a tank. Senki nem spottol megint, bazd. Nem láttam a térképen, a hangját hallottam. Nem tudtam hol van. Jó, relax. Most már beállt a B-hez. Jó, relax. Helispottolva. Bazd meg, megint izé. Ára megyek. Jobbó. Jó se lehúzott ketten. Srácok, mondom, Joko, menjen át. Joko, Túl RPG-t kiszedtem. Ez szép, ezt akartam Itt én. lesz akkor megyek, hogy... maradj itt, Krehum, maradj Heli itt. kiszedve a hill. Itt a tank, szállják be, itt a tank. Itt a tank, szálljátok be. Jó, C-t húzom. Na, menj is. Áthúzzuk be, menjünk. Miért van repülő? Igen, ha látszátok, akkor mérjék majd. Hát csak takarásban vagyunk, nem? Tudjátok milyen lesz a tank? C-re jön egy tank a B-ről. Ja, én nem tudom, mert a magyar küldeni. Szép, miért nem húzzátok? Én majd tudok mérni. B-re menjen a tank. Jó, C-miénk. Hát ez nem igaz, Följöttek te. hilltopra, följöttek. Enemy tanks És mindig lelőnek. Engem is. Hogy ott mondja vízbe az ember. Nem, az aknányba belemegy ez a rohadt tank. Zöld speedongattad. Vigyázz, találtad! Jó van, talán a tankból futok fel, akkor emberbe, bazd meg. Hát ezt nézem. Ott egyet mérjed. Tankot itt kéne vérni C-n. F3. Ja, F3. Ott a tank. Srácok, ne adjuk fel, Ja. harcoljunk. Lövöm a tankot, de nem tudom. Másikat meg visszamégy. Iző, már megint levegyünk. D-re menjünk be. Lőjük már a helikopter. De én nem tudok, hogy egyedül védem C-t, kéne segítség. De lassú ez a fosnak, bazd meg. Majd itt vagyok B-nél. Nézd van. Mi jön ki? Tank, az be kéne valami. Nem is ilyen, Lőttem, nem, jó, D-t húzzuk be. Megy ára a tank. Itt van Béna, itt. De ez hacker vagy? Hogy beszélsz rá? nem tudom, engem is elég érdekesen szokott kiszúrni. Valaki méri ezt a kurva helyet. Most ma mindenki. Mérem. Hát túl föl van. Megyek 200, jó, ezeket tartsuk a pontokat. Agyon vágtam.
szép. Igen jó. Igen jó repülték. Mire jött a tank, azt kéne spottolni. Megyünk. Megyek. Na, jó eszekkel. Kilövi a lőszerint és még utána megy. Viszont én még lehet valaki enemibe. Persze, de az honnan tudod, hogy itt vagyok? Jó, hirtelen vannak. Véd húzzák. Kilő a izén a... Még itt vagyunk. Én a tankon? Igen, már a tanknak mindenek embernek is behúz. Megvan. Írtok a fontos. Igen. Egyedül vagy a tankban? Nem, itt van a Speedy is. Jó, akkor megfogom szépen. Valami miért folyamatosan. Hirtelen vannak. Jó, hirtelen hagyjuk, majd ők jönnek, kempeljük rá. Valami bát. Ára menj ebbe a tank. A jövőjelben lőttek egy Javelin ember. Szétfogjuk meg. Hagyd maradjanak hirtelen. Írnapról ne engedjük le őket. Kezdőről indult egy heli, meg egy tank. Bocsánat! Átfelé jönnek, tank és heli. Já! Jó, meg van javítva. Itt ültetek? Van szoba. Ezt nem hiszem el. Feled! Agyon vágott valami hátul. Én is szeretem. Ott van a föld, itt van a közelben. Szeretem Valaki majd jön elhoz. Nem is oda ment a gránát. Rám tudnak rá. Jó. Írtapra mentek meg. Leesett. Viper. Kempeljük. Valamit vissza kell húznunk. Valaki a tankba jöjjön és Honnan tudod, hogy ott vagyok? Áthúzzuk le. Írtapra felmegy. Ott vannak bent az épületben. Nem tudtam átlehúzni. Basz meg. Van még egy. Fal mögött. Srácok, le kell lőni ezt a fogi helikoptert. Nem megy, fedezi a tank, egyszer nem bírom beérni. Legalább Tudok, nem, de- nyerjünk meg. Egy-tiket nyerünk, nem értek el. Tankba visszaved a lanál. Húzom szét. Spiri maradjon, nem mozog. Spiri maradj. Rugolj le, Spiri. Jó, nem, tank egyedül maradt, kiszedem. Hát a gyerek. Én is itt vagyok. Lépj vissza, Musi. Tanknak annyi, embernek Oké. rövilök. Most van valaki. Itt van egy, itt van egy heli. Ott van még, Radi, ott van még. Már Az itt a heli fölött. És kilőtték, ezt nem hiszem el az űrget, hát? Az igen! Senkit nem tudok megölni. Helivel majd ezek? Ott van, mennek ára. Egyik körről a másikra elég profik lett. Ez a gyerek jó használja a helikoptert. Srácok, menjetek BC húzzátok. Itt vagyok, bújok. Jöhetsz ide. Én van valaki? Itt vagyok én is el. Jó, megtalálta izé valaki. Ilyet nem már. Lőjétek már ki. Menjek B-re. Miért van Be repülőt? kell Valaki mérni. kilőni Javelinnel? A bia miénk nincs lehúzva. De mennek B-re. Mert Kilőni valaki ezt a repülőt? Itt van egy tank Kánál. A repülőt kilőni valaki? Ezt nem hiszem el. Ne tudom lőjétek. bevé. B-re spawn. Én itt vagyok. Lelőttem azt az egy embert a Petit. Szép, gyönyörű, gyere. Lelőtt a Viper. 3 ticket marad, menni kell. Szét kell tartani. Itt vagy mire menjek? Célra vagy B-re? Áll, itt van egy tank és az eleve azt szedett ki. Húzzuk vissza, menj D-re. Komos taxi, menj D-re. Itt vagyunk B-n. Tartsuk meg, jó. Vigyázz itt mögötted. DCD miénk maradjon. Gyert meg vissza, Áron, gyert vissza, álljunk be. Leszedett már, most szóltam, hogy mögötted. Jön a tank hírtopra. Mindjárt bemérem. Van valaki Javelin? Van. Most megvan. Nincs senki egy Javelin? Sima RPG van. De nem vannak a rakétát. De miért nem bízik? Miért RPG fel? Itt vagyok. Cél, már szedem a tank. De hiába.
Ha helikopterből van bemérni, akkor egy tank Tére szemben. beéredek, nyugi. Én behúzom. Javelinnel kéne jönnök Lacika. Hát de nem, Hát hiába. előtt. Bementek délre. Inkább a térre. Le is lőttek, hát? Nincs értelme az egésznek. Tankba diszab lett, C-nél. Mindjárt visszahúzom. Nincs időm bemérni. Visszahúzva. Van még egy tankot. Laca, be van mérve, csak rákerül, Gyönyörű, kibaszott Javelin. nyugi. Délre menjünk be, D húzzák. Ne engem! Itt a rohadt heli. Ne halljunk Azon az oldalon vannak. Jönnek szembe. Húzzák fel! Rájöttök a Peti, gyere. Itt van a heli, hallom. Kettő, az, hogy egy pont megint az hogy egyel több van nekik, vagy egyformán vagyunk. Ám az előzőkör 87-en nyertünk. Itt van a cén is. Hol rászpotot, de nem csinál semmi. Tessi, be van mérve. Heli. Be van? Nincs bemérve. Nincs bemérve. Most. Lehúzzák a C-t. Nem baj, nyugi, Itt van, nyugi. vissza cén. Ráküldtem, de hát kitéríti addigra. Jó, nem ennyi. Meghalt az helikopter. Bejött egy Ezt nem hiszem, hogy C szemből a tankról van, hogy ezt ketten is jönnek. Ne halljunk meg. De még így is tudjuk vezetni. Így vezet, mi is így vezetünk, de azért legalább 10-re húzunk el nekik. Ez nekem hihetetlen. Úgy van, hogy egy-két tagi kapni, de az. Nem hiszem el, ez a Mr. Devil az ilyen jó. Hihetetlen. Nem baj, vezetünk. Hát ez buziságot, ne haragudjatok, de ez... Időmnek Vietnám vége meg majd az a kis embereket. tankok. Mennyi lett nekik? 86. 18, 17. 17-üket. Vietnám akkor én itt a kis tankot, te erre annak? Oké, gyorsan. Kibaszott repülőket, fals, és izéni kellett volna. Nem tudom rászpotot, de hát És hogy Javelinnel jönni, és mindenkit kilőni, minden tankot, minden izét, de senki nem mérte fel. Vezetünk 70 tikettel vezetünk. Akkor Vietnám a kis tankot? egyébként hiába próbáltam bemérni, és egyszer nem bírtam belokkolni. Azért, mert ha Laki beméri, akkor hogy Javelinnel van foly rálősz egyet, és ennyi, nem kell a Javelinnel bemérni semmit. De nem volt, aki bemérte. LCM Jammer van neki beállítva vagy, és azt ki tudja téríteni. Nem a sima Igen, így be. téríteni. Most egyből kezdődik, és a másik pálya, aztán már kezdődik is a var. Megint. Kérek valami szünetet? Menjek le? Szóljak? Na jött, Persze, már jött. Speedy sincsen. Akkor beírom, 5 hogy perc. beírom. Meg rágyújtom. Jó? Ezen nem lesz repülő, nem? Ezen nincs helikopter. Ezen nincs. Nincs, csak tank. Ez ennyi, csak tank. Ezen nyert. Igen, az tank miatt kell az engineer. Vagy a engineer, tankok miatt. Ja. Vagy itt most egy vagy két tank van? Kettő. Akkor vihetem a IFV-t. 3 pont van. Vihetem az infantrisat. Demókör, tartakás, demókör. Akkor visszamenj a kis tankot, a Abramset. Akkor kéne egy szerelő, nem? Megyek én. Mazsita, mész? Aha. Én viszem a nagy Kéne. tankot, hogy... Jó. Megyek Én viszem a szerelni. kicsit. Ki jön nekem szerelni? Én megyek. Krahom. Ja, jó. Jó, akkor megyek veled. Én Jó, melyik jó. Először. Perez, Speedy. Kra majd szólok, hogy mikor szüles rám. Te belelépsz a tankba. Ja, jó. Nézlek téged. 70 tikettel vezetünk. Melyikre Nagyon menjünk? is, de inkább több legyen. Én bemegyek akkor rögtön ára, oké? Teri, akkor Nem jó, Speedy vagy Janji, valamelyikötől meg kéne cserélni a izét. Jöhetsz, Kra. siessünk. Várjatok. Már mindegy. Be kell menni B-re meg C-re. Melyiken mész? Erősen? Én gyalog vagyok, akkor megyek a célra. A tank menjen B-re, tank siessen B-re, tank B-re menjen. De mi ide megyünk? De egy tank lesz Tankra szemben. menjél C-re. Megyek. Amit tudok, én 60 már méter. Menjen B-re. Ja, mit? Itt vagyok cél. Állj meg! méret valamit. Tudod, be van mérve. Vagy kis tankot ne basszuk el, jó? Hol ne jó már. Mit csináltok meg? Hát mi volt ez? Mi ott volt még 3 szlopos. Ez Ha megbicsál. Pedig hiába lőttem azt a szart rá, amit mondhatok. Jó, cél még. Szartsége. Azért, mert több előttek a Valinnál. Hol kezdjünk? Cél még. Kaniszteres ebbe Fradi. Nem ő Fradi. De bocs. Ennyi
ezek itt megbasznak két tankkal. Két tankkal nekünk végig. Megoztam. Nem kell így kamikádézni. Mert így nekünk van. No pont, no ticket. Még kizettek. Ők meg jelöljük a tankokat, lőjük ki. Megszerű. Javelinyezni a szó éjszakát. Igen. No, mikor lesz már itt van? Ott a tank, lőjük ki a tankokat, srácok, be kell menni. Megyünk. Igazon. Azt a kurva van. Kezdőpontnál mit csinál a tankos? Megyünk? Menjünk vagyunk. Jó, gyere. Belőnek a célre. De egy picit meg tudtam minden sebezni azért. Srácok, mit csináltok? Kérdem. Én. Sebzem. Mennek a célre. Jöjjenek már. Itt van már, de meg az épre talán velem. Speedy alattad volt, egy kiszedtem. Belőle Pénzbe kell húznunk, 50 tikettel vezetünk majdnem. Bén tankot javítják. 36 tiket. Szerej. Ó, itt vannak nem. Tankot lőjétek ki. Hát, Lövöm, de javítják. Engem meg lelőttek, hallod, itt van mögöttünk egy ízi gyalogos. Ez a Mr. Devil, hát ez hihetetlen ez a játékos. Az igen, fekszek a tetőn és úgy szedett ki. Alig a tankból. Peti lelő. az meg egy pontot hagynak meg nekünk. Tudjad is, hogy az nekik elég az a kettő. Igen, így kell csinálni. Le kell védni a 7 pontot, ennyi. Javítom. Mert engem megölték. Speedy van értek. Használ? Megöltek smogba. Vigyázzatok a megfelét! Följött a tetőre, hallom. Mondtam, hogy megy fel Attika. Javított? Átletületek, azt meghaltam. Négyszer lövöm telébe a tankot. Nem javítottad? Nem, hát mondom, most születtem, le akartam javítani, és megöltek smogba. Menjünk át ára. Egy lehetőségünk van, be kell húzni át. Ja, hú, négy, jó. Itt, gyertek, cén itt a kocsi, szálljunk be minél többen, azt súnyogjunk át ára. Kell. Itt a tank. Menjünk. Itt a tank. Mazsi. Megyek ára kocsival. Jó, vigyük akkor azt. Oké, Vezetsz te, vagy én? Vezessél. enemy-nek annyi. Várj, vezessen valaki más, kiszállok. Valaki más vezessen. Vigyázz, Lodék a izét. Bazd meg, Macska. Menjünk ára, Menjünk, forduljuk. Elme 66-os Granada, az meg Csak vigyázz kizére, apnám. Megfogadtak, menjél. Tére menni fognak fel. Jönnek a gyalogosok, 3 gyalogos. Gyalogos megy. Le is lőnek, srácok. Jön a kezdőnkre egy izé. Jó, Hogy lassan 100 tikettel vezetnek, ez így nem Jöjjek a Hammer. Jöjjek a Hammerre izére útra. Itt van, gyerek! Ott van, megy be. Jó, egyik megölve, másik nem. User left. Megvan a másik is. Jó, tudsz szerelni, Vovos? Igen, Ő szeretem. ne onnan szerelt, pont a másik irányból. Elfoglalták a Talán Hammer. lelőtt. Itt a Gyere, tank. Attika, szedjél már fel, vagy valami. Itt a tank. Nem vagyok medikkel. 80 Lőj a tikettel tankot. vezetnek, srácok. Disabled. Lőtt ki. Lövöm, de még kell bele. Mennyi pontunk van? Gyönyörű. Hol? Jó. Smak, Itt hogy lelőtt ez balra egy gyerek. Itt lesz. Húzzuk le B-t. Jó, az sebződött. Leszedett. Megyek. Nem halt meg. Szerelni. Éledek. Tankba tiszablat. Tank. Tankra nem lőttél. Javítottam. Lőjétek ki a tankot! Lőjétek ki azonnal! Lőjétek ki! Egy lövés! Annyi vége. Jó, taktikálás, kihasznál taktikálást, ne használjon. Javítanak, Magic. Oké. Húzom B-t. Húztam B-t.
Húztam őt, minden nem lőttek föl. Én is bébe. Most maradj itt, vagy nem tudom. Vagy én maradok itt, menjetek el. Oké. A oldalról valahonnan, nem tudom. Oké, hídra felől tiszta. Fönt vannak a hegyen, fönt vannak a hegyen. Hátadban, jobbon, hátadban. Azt látom. Előttem. Előtted? Maradok itt a Ánál. Jó. Jó, 3 is még. Ez a itt kéne, hogy ne lássanak meg. Jön be egy tank, Mati. És nem robbant fel a vízi aknáintól. Hallod, én meg teljesen Hagyjon már. Eltálltam a tankot RPG-re. Srácok, földet itt, mindig földet kell nézni. Viszább le. Oké, kiszedtem a javítást. Nem hiszem, ez a lap. Kilőve. Van ment egy ember, még Jönnek a gyalogosok. Nem halt meg. Mindjárt jövök rá majd. Nem Oké, sérülő. rakétás kiszedve az ám. Elvítalak még. Oké. Körbe lettek. Át, nagyon. Igen, jönnek be ára. Oké. Annyi neki. Itt van, vigyázz! Jön. Ugrálnak le a hegyen. Bocsánat. Persze, ez a Itt van a Kána. Lánkó sátra tulakodnak, majd aztán szereljünk. Házat szét kéne lőni. Házat szét kéne lőni. Lehet szerelni. Mindjárt megyek mindre. Jött be egy tank, Mati. Jó, mire. Hát ne húzzák le! Húzzuk itt a srácok, ez gyönyörű, szép, Jó. nyerhetünk. Sebződött. Dobban javítom, hátul javítom. Jó, miért beváljunk? Nem értem. Van egy bent. Jó, csak nem tudom basszus még ráküldeni. Viszont itt egy ember a háznál bal oldalt. Jó, tisztábbra a tankot. Oké, kiszedtem. Közöttem az embert a házban. Még mindig van valaki az Ánál. Igen, itt van. Megvettem 4 ember, 4 ember. Talán benne lesz a házba. Ez az ötödik őket hoz. Aknázom az utat. Út felől jönnek egy csomóan. Enemy light armor. Igen. Jó, egyet kiszedtem, ott a sziklák közt vannak, a sziklák közt. Autót tisztább. Itt van egy autó, jön egy kocsi az úton. Valaki fut be gyalogosan is. Futna be. Jó, Ez az, kilőve. vezetünk, átvettük a vezetést. Enemy soldiers spotted. Gyalogosokban mentek be. Kéne ammo. Idő van. Hát nem hiszem, hogy kilőnek, s nem tudok egy embert lelőni. Hihetetlen. Itt jönnek be gyalogosan, úgy onnan. Jó, egy maradt, egyetlen. Hátok kasztok, nem. Elvileg megöltünk. Oké, szép. Megölt. Nem én, valaki más. Gyönyörű, így tovább. Megyek aknázom az utat. Gyönyörű. Ott tudom ember, jönnek ki. Jönnek megint. 3-an, 4-en. Aha, mind gyalogos, akkora, mind innen jönnek. Valaki ide jöhet, mert itt vagyok egyedül. Hol? Itt állok a kórnál egyedül. Most leugranak 4-en, megbasszatom. Hostile soldier spotted. Over. Hiszem a kezdőre a labot, innen az a szar. Útba aknázva. Maradjatok ott. Tartsatok a frontot. Megyek Azt a hátba vonalat valaket. tartani kell, azt a vonalat ne veszítsétek el. Azaz. Bazsi! Az egyik annyi Csönd. Nincs több. Jön egy tank. Járm is, másik is. Oké. Megyek bár. Oldalról jön egy tank. Egy lapot. Hozom bázisra a tankot. A tank aknáinkba, bele fog menni az aknáinkba, Szállj hagyjál. be a kocsiba, szállj be gyorsan. Valaki tud szoflamozni? Hallod, ez átment az aknáinkba. Nincs ezt mondtam idáig. Simán átfogtad. Úgy számot meg izért föl. Ne sebezte. Én meg hát itt vagyok én már. Az itt a tank, Kiszálltak a kiszedtem. kézre, ide, mindenki meghal. Mindjárt lélegzik föl. Engem is agyon vágott. Még a taliga valami. Tankban kilőve szerelem. Megyek. Szép. Követtem a tankot. Oké, kiszedtem azt a tankos lánszerelőt. Jó, megyek oda. Megyek C-re. Ó, elmentek Az szépen. igen, kidugta a fejt és egy golyóval leszedett. Van egy Még mindig jön be arra. Hogy ellenfél aknája, ott volt az utom. I've spotted an enemy. Két kocsiból vannak. Húzzák a pontunkat, elfoglalták a célt. Egyiknek annyi, viszont Akarok lesz. C4-et. Át be kell fognunk, hogy kikapunk. Át be Nem kell. talán. Másik kilőve. Bocsis, Valaki? Jó, kiszedtem.
C valaki? C-re megyek. Itt vagyunk a cél. Jó. Ára megyek vissza. Kinyírt, C a miénk. Akkor ezt csak valaki húzza. Egy, mert alatt is elhúzták. Akkor én maradok a C-n húzni, akkor ti menjetek. Lol, mi volt ez? Mit csináltam? Felrobbant a kocsi, mert amiben belelőttem, és akkor attól meghaltál. Do. Ki megy tankkal? Én. Jó, mert ott előtted van egy akna. Gyere ott a lejárónál valahol, majd mindjárt megígérem, aztán fölrobbantom. Mennek B-re. Tankkal. Hoppa. Ez mi volt? Ja, hülye a szívrom. Húzzuk már rá! Bét, húzz rá! Már nincsen akna. Srácok, Bét! Azt Ott mondta, egy tank, tudok szerelni. Nem, már nem szerelés ő. Kral tudsz szerelni? Nem szerelős előtt. Én se szerelős értem, hogy befasztom. Jó, mindegy, mérjétek. hol kell szerelni? Itt van két kocsi között. Két kamion között van. Csávóka, most alatt ki. Hátulövöm. Most tudtam csak ráküldni. Jó, de Milyen a Timányival is. Szép szerelem. Meghalt. Megkerülték a izét. Jó, megöltem a izét. Lejöttek ott a bázisokra, a konténereknél. Onnan Egyet jöttek ki. leszettem. Ott van még egy. Bére élegyünk. Bére. Bét, Oda megyünk. Srácok, Bét, vigyük be. Jó, itt az akna, bobos. Itt van alattunk akna, Elvegy tudod 80 robontani. oldalt. Főúton. Ott Még ott ott van. ott Lőj oda egy Leszoruljon tank. RPG-t. Híd alatt. RPG-t. Jönnek be, adja meg. Pesti híd alatt. Lassan meg vagyunk át. Tank bejön, itt végig van. Mindenki segít a tankot. De a Tivánhoz visszajön Magyi. Áthúzom. Valaki jöhet segíteni. 4 gyalogos bére. Jó, tankot van RPG. Éhes megy a tavaszitek el. Értem a tankot, Magyi. Bét, Aki a tankot ment egy gyalog. Áthúzom, segítsen valaki. Megyek mindjárt. Mögöttünk van valaki, Magyi, vigyázz rá. Megöltem. Ez az tanknak Tank van. szétlövesz. Fasza. Húzzuk az át, nagyon jó. tehát a következő oldalon át be kell... Jó, de jó, 103-9. Ez a hét. 7, ez az, jó vagyunk. Megfordítottuk szállast. Hát ez hogy? Mondtam, menjünk be ára, egyből megfordult. Ára be kellett menni, megzavartuk őket, gyönyörű volt, szép. Ez az. Na, most már sokkal vezetünk, mennyivel? 180-nal, vagy mennyivel? Nekem nem. 170 Vannak. Adjad már. Hát nézzük milyen szar lett. Mennyivel vezetünk? 2-10. Ezt hogy csinálkod, Kra? Én szar vagyok. Na mondjuk, hogy az a lényeg, hogy a Fölülök csapat bele az 1-11-el túlról. 1-8, 1-11. Az igen. 102 ide. 1-11. Hát nekem is 4-14. Nem baj, ez a lényeg, hogy Jó. nyertünk. Nekem is voltam ilyen. Nem rankos. Ahhoz Egy képest, 27, de éppen csináltam 17 000 pontot. Igen. Nem ültem egyet, csak izéltem, zászlókat húztam. Át le kell aknázni, meg az autópályák is ott ide kell aknálnál mindennel. Hiába aknázunk. Átment 8 aknában a gyerek. De most le kell. ahhoz képest, hogy Nem, nagyon nem, erősen vezettek. Nem? Vagy egy zsemmel vezettek? 100-an. Beszorítottak minket a Körülbelül 100-an vezettek. Ja, Ja, 100, jó. igen, 100 ponttal vezettek. 100 ponttal vezettek. Szép volt. Maradjon is így. Hát most ezt így, akkor még ki tudnak egyenlíteni. Akkor Ezt ez nyert. Akkor majd megint úgy szülesse, viszem megint De a akkor kicsit legalább 200 tankot. ponttal nyerni kéne. Vizek? Akkor Akkor igen, ja. 171 ponttal kell nyerni, Szerelőt. hogyha, tehát annyit kell hozni most 171 pontot. Én akkor Hogyha ezt annyit fognak nyerni, akkor ők nyernek. akkor hogy legyen? Akkor kevesebb, mint 170 is nyerünk. Kell a kocsival menjünk lefele. Menjünk lefele. Én gyalog egyben megyek az ára. Mi megy tanka? Nekünk B kell. Én gyalog megyek egyben ára. Tank menjen bére, tank menjen menjen vagyunk benne. bére. Tank lap bére. Tank, Spiri, meg én megyünk le. Spiri, let's go. Van valaki a tankban? Hoppá ré! Én igen, jöhet. Basszus, mi volt ez? Mit csinált? Hallod? Keresztülgat minden. Kilőtt, bazd meg! Akkor Megy. Ott megy. Szerűség. Aki bent vagyok. Jó, itt vagyok az ánál. Hallod? Kizárás. Kizárás, mögötted leszek. Tankos már jön.
Oké, ez jó marad. Az alsó utat viszont aminával. Lőve szerelj. Szereljetek, ki van lőve. Nem kell szerelni. Mondom, legyen. Én sem. Annak annyi. Bassza meg. Figyelj nekem is. Meg az ellenfélek is. B-t húzzák. Haló? Disable a rajta. De újra elindult a tank. A disable-el üljenek már bele valami. Hozzatok már így. És az át miért nincs behúzva? De most ez mi az ízűje? Lőjétek egy ember, lőjétek le. Húzom el már be. Itt egy kocsi. Ám mi történik? Ám mi van? Semmi, aknáztam tele, itt vagyok már húzom. B-t húzzák, haló. Hol a francba vagytok? Faszom, D-t, húz le, mit csinálunk? Esetleg ki van mögött és Valami. Itt vannak rengetegen, hát nem tudok mit csinálni. D-t húzzuk már, tankunk van. nem megyünk fel az autópályára, azt onnan szoktam, hogy mi kerülgetünk. Nem csinálj. Fadista, van egyéb? Tank? Van fönn tank? Most hoztam le egyet. De tankot hoztál le? Nem tankot azért. Kurva, te veszitek el. Ez az, adjál neki. Vagy ebben ennyien vagyunk. Szerelek, várj. Ott van fent alig, abba a kék házban van. Jön be a lav arra, Nehogy tolassál. Előtted is, jobbra is, ízé. Hogy van az, hogy átmegy rajta a rakét, és hogyha ő elő mellettem meghalok? Jön be a lavarra. Telibülöttem rakétával, 80 Ez mi volt? Egy lövéssel meghaltam. Srácok, ne adjuk fel. Labán. Jönnek B felől. Van tank. Ne álljatok elég, please. Ne kapjunk ki. Beférek. Jungi, az előbb is mindjárt csész a tank gyerekek. Tehát most ne játszunk ilyet, hogy 100 pontot, meg le kell hozni két. Tankban mindjárt vége van. Kurva van. Ott egy ember. A labot lőjük már ki, srácok. Kilőve. Lav Egy ember nincs fölment. kilőve. Labot lőjük ki. Ra, nézd, Hol van? Hát ezt nem hiszem el. Még között fotolok is. Ott van. De itt van a BMP is. Azért kiszállom tőlük a hátat, segítében ezt a tanknak. El. Szereljen. Terelek. D90 meg a... Srácok, itt kapunk, vagy nem lesz jó. Terelem, szerelem. C-re menjünk be! Mazsi, menjél be C-re, be tudsz menni kocsival? De Nem tud, 8 mert HP. valaki segítsen még javítani, mert nem... Nem javítani. Nem bírtam. Szolgálatosan kaptad a levét. Elgőt. Lőjük már ki a labot! Tisztában benne van a BMP-ből. Várjuk. Áthúzzák, Oké, Ez az szóval. kiszedtük az A. Talán nem, ki kéne használni. Le kell Ja, menni, át kéne le kell venni menni. C-re. C-re át kell menni. Vigyadok már, leaknázták. Betámadok C-re, Menj át a C-re. Vigyázzatok majd. Megyek kis tankkal C-re. Tank középen, vigyázz! Tank középen. Nem tudom ki van, de lehet, hogy elütöm a kis kocsiját, bocsi. Hogy el, 100-zal ment az oldaton. Jönnek középen valahol. Ez a speedhack, mi? Ja. Mondd meg. Ez mit, mit vársz? Igen. Srácok, Mutatja, C-re ez menjétek be! megőrül. C-re menjetek Kiszállok. be! Szét már húzzuk. Tankkal vigyázzatok! Aláaknázom C-t. Ott aknál. Én megyek játszókolom. Hát ezt nem viszem el. Miből szálljunk ki? A Hammerből vagy miből? Radi, szerelj! Jönnek. Basszus. Kilőtte. A lófaszba részt. Várjál, kilőm a tankot, várjál, Tank, forduljon jobbra. Tankot lövöm. A kis Kis kocsit. Vigyázz, Lacka. Hozom föntről a tankot. Nem hiszem, hogy nem tud átugrani egy rohadt küszöbet ez a szar. Hát, néha nem. Én meg nem adom. Mindegy, az egyik miért aláaknáz. Középen, mennek ára, mennek ára. Hát, Középen csak egy tank, B, csak egy tank van.
Az meg. Mi a faszom? Egyik oldal passzol nekünk, másik nem? Vagy mi a fasz? Na, ezt már összeszedik magukat. Nem lesz jó, nem lesz jó, nem lesz jó, nem lesz jó. Hát ez így nem. Hiszek itt a halkos, nem jön senki. Két körülött összeszed, vagy 3 körülött összeszed. Nem, én nem megyek engine-re, már izé. Egy körülött elrepül. Fölösleges. Középre menjünk be. Hát nézd meg, agyonvágva izé a túlsó oldaláról, bazd. Kibaszott lap, vagy mi a picsa. Le kéne húzni célt. Gyekelt C-re, Hani van. Azaz, végig le legalább a jeepbe. Visszablöd meg. Hihetetlen, hogy nem adja. Két lövésből, két golyóval leszed a izé. Bankba diszablet, most nézzétek el! Ráküldtem. Tankot lőjétek már ki, lőjétek ki a Itt tankot. vagyok C-nél, legyetek rám. Tika, maradj szín. Főjét megint a petike, bazd meg, ha már annyi gerem lett rendelt. Javítják a tankot. Főjét meg, bazd. És a tank engem hogy lő ki? Egy lövésre nem tudtam lőni. Tank kilő. Itt egyből izé. Bejöttek hallod. De hogy van az, hogy mindenütt ott vannak? Nem az a lényeg, hogy lőjétek már kifele az emberek. De nem tudok lőni, mert lesz tudok és egyből oda lő a gyerek. Nem tudom, várjál meg, jó, várjál. Húzzuk vissza. Támadjuk le szét. Tele van, furvára van a szó, bazd meg találni. Egyből Itt kiszállok mindjárt, Szépen kiszállok. menjünk. Shift-tel menjünk át, ne álljunk meg. Gyorsan, nem is áll. Örök vissza. menjünk. Itt előre a rakétának semmi baja. És meghalok. Átmegy rajta a rakéta. Hármat előttem RPG-vel a tankba. Én az Elmegy gyorsabban ez a szar. Előbb F9. Mennek ára, srácok, így tudjuk kapni. De még nem mentek el már C-re. Na itt vagyunk már C-n. Húzzátok, ára be. A C-re mi legyünk. Fradi élen rá. átlő a homokúc. Most Már valami lő. Ott a kis tank. Húzzátok le. Szemből a tank. 50 tiket a hozni kell. 50 tiket kell. Mérem. Elkezdtem vissza már. Mi nincs senki a cég, mi nem húzza már. Mi már Húzom a rég C-t, húzom. Szállj vissza a tankba, javítom. Jó, oké. Behúzva a C. Szálljatok vissza a kéket, mert javítom. Oké, beszálltam. Tank, Jó. ott a basszony Százon van. nyomorék Oké, jó. van. Százba kéne lőni, vagy leaknázni, vagy nem. Megyek, RPG-t lőttem elő, és semmi baj. Ott van tavaszitek el, De csak nem meg milyen készül. tank? Hol a tank? Van tank. Tavaszi megölve. Hát ez lehetséges. Bevitjátok Azért neki vége, a javítósnak vége. Szén kiszedtem. Van tankunk, srácok. ezek között tankjuk. Jokó bírt két, hogy még a tölvítalak. Oké, de közben azonban javítják a másik tankot is, bazd. Valaki lő. Itt van mögöttem a BMP, gyere! Ó, bakker, kiszedett. Kiszedett. Engem is. Pedig benne volt a diszablet, bazd meg. Elkezd az erdélyi köcsök. Húzsa, bazd meg. Javították egyből a tankot. Vigyázz onnan! Le kell vinnünk 170 alá. Na. Beélettem meg való. Ez a tank. Jó, hogy én nem tudom. 170 ticket alá le kell vinni, és akkor nyertük. Jó, C-t tartjuk még a C-t. Nem. Na jó van ez a tank. Valaki C-nél? Több mint Honnan 150 tudja, alá mit vagy ott a liga? Több mint 150, legalább 150 Azt a kell. B pontot. Ja, te Még már meg valahol. valahol. Lőjük már ki azt a tankot. Permát használ, egyszer-kettőnség. Valaki hozzá. Nem értek minket, Speedy. Csak azzal tudjuk kilőni. Kiszálltam. Mögötted lőnek, mögötted. Házat kell tírni. Megpróbálom le C4-et. Látod így. Hagyjál alá, faszálva vele. Oké, látom. Ugye már egyszerre 5 előnénk az a szartankot. De nem is tudom lőni Akkor most. hiába javítják. Nem tudjuk, mert szétszednek körülötte, már közelében nem tudjuk, vagy nem is Egyszerre közelben. oda megyünk, 5 előjük, az bum. Aztán Jönnek fel arra. Laccika, lőd már le gyereket. Nem tudtam, hát belőtte homokmucka mögött. Le kell vinnünk 170 ticket alá, és akkor nyertük, ugye? Hát, több mint 160. 30 tiket, 30 tiket. Én megpróbálok elmenni C-re kis tankkal. Na! Most Hát azt ez az nem igaz, RPG-t is tavasz meg semmi. lehet. Honnan a picsába tudta, hogy itt vagyok, bazd meg.
Nem találod. Azt a tankot Ez lőjük mi? már ki! Lövöm ezerrel, de Ez semmi mi baja. a szar? Ő Hallod, nem éppen kidugom az arcom és fejlövés. Ez a taliga, ez szerintem nem. Az tisztességes. most Hát hallod, kidugom a fejem és egyből headshot. Nem se lőzom. Háromszorom meg a rakétával. Lőjük már ki! Lőjetek, mindenki RPG-t nyomja már, nem tudja megjavítani az ember. Lövöm ezerrel, de hát semmi baj. Alatta robban a rakéta. Itt fog kapni. Mögött javítja az ember. Asszal! Viszabb lett, most lőjétek. Jó, följött az ember, megint túl. Most idáig eljutott, az még mindig följött vele. Fent a tetőről lövik. Most megint följavítják, mire egy lövés kellett volna neki. Két el kéne szedni. Valaki C felé? Na, le tudtam vágni, úgy veszem észre, de beszorultam, basszus. Futás szélre. Ez nagyon kurva. Nekem ez a medve Ez a taliga van. Húzzuk le! Aztán nem terek. Nem csak. Igen, RPG-m nem sebződik, nem adja. Na jó van, armatúra, És hogy ezt a tankot nem lehet kilőni, hagyjátok már! 10 perc elég a tankot egyébként. Egy tank tartja az egész csapatot. Mert nem mindenki a tankkal foglalkozik. De én azt lőttem lövöm folyamatos folytában. RPG-vel. A rakétát dobtam a De mi? javítós alá, és Hogy nem tudja hal a meg. tank, hogy ott vagyok? A javítós alá bedobtam gránátot, és tovább megy. elvesztettük, basszus. Nem, még van idő. 15 tiket az rohadt sok. Hát így nem. Időm nem volt Nagyon előre a csak- rakétát. Ez buziság. Így egyébként szól, hogy itt vagyok. Hagyjuk már. Én leélettem és egyben meghaltam. 26-2-es tartott a taliga, ez csak rossz. Menni köcsé. Tankot húzták, ennyi, nem foglalkoztunk a tankkal. Nem, ez is. Belöttem a rakétát a javítós. Nem is tudom, hogy van értelme játszani, ez annyi cheater van ebben. Nem csak Ez nem cheaterség, hanem az, hogy nem egyszerre csináljuk egy de dolgot. javítod a tankot és lövöm rá RPG-t, akkor nem adja a De találat. ott vagyunk 6-an, 7-en, egyszerre lövünk rá a kibaszott RPG, hiába javítja, felrobban. De hát találatnak se adja be, ne csináljuk már. Igen, szóval belöttünk a tankkal a rakétát, és nem És- volt meg az X. És nem, ja, így van. Számolok, hadd számolják. Attól függetlenül javíthatja, kiadja a találatot. Javítós is teléből rakétával, arra se adta be. Meg egy lövésből leszed. De hát az a